A CPH Kft. Egy kétszemélyes vállalkozásként indult, egy szenes pincében kezdte meg a tevékenységét 1992-ben. Ma már egy jelentős infrastruktúrával rendelkezik, és 30 fős munkavállalói állománnyal dolgozunk. A cégvezetésnek mindig fontos szempont volt, hogy egy kiváló munkahelyi légkört alakítson ki. Én hiszek abban, hogy egy cégnek a legnagyobb értéke a munkavállalóiban van, a munkavállalói teljesítményében, lojalitásában, elhivatottságában, csapatmunkájában. Büszke vagyok arra, hogy a cégünkben nem jellemző a fluktuáció, több kollega is van, akivel már 25-26 éve dolgozok együtt, de vannak 15, 10 és 5 éves jubilánsok is. A 30 éve eredményesen működő CPH Kft. Ma már 28 embernek biztosít tervezhető, biztonságos jövőt, megélhetést. Én 25 éve kerültem a CPH Kft.-hez, és azóta is minden nap örömmel jövök be dolgozni, mert tudom, hogy a befektetett munka az mindig siker és megbecsülés. Nagyon szeretek itt dolgozni. Én fiatal felnőttként mindjárt 18 évesen első munkahelyemre a CPH Kft.-hez kerültem, és most egy 5-6 éve ügyvezető helyettesi pozícióban vagyok. A cégben nagyon jó perspektívák vannak, nagyon jó bérlehetőségeket biztosít. Gyakorlatilag bárkivel, bármikor meg tudom beszélni a dolgokat. Ellentétben ugye akár multicégeknél, ahol a hierarchia nem teszi lehetővé azt, hogy egy igazgatói döntést esetleg megvitassak az adott pillanatban. Azt látszik, hogy óriási potenciál van a cégben, bár a jelenlegi gazdasági körülmények között egyre többet is kell érte tenni. Én az édesapám által vitt elveket szeretném továbbvinni, tehát ezen én drasztikusan nem kívánok változtatni, mert ezzel látom, hogy ez egy jó irány, és nyilván majd idővel szeretném én is továbbadni a gyerekeimnek. Az, hogy valaki szeret dolgozni, csak a munka szeretete, az nem tartott egy ember 13 évig. Meg ebben a munkában van egy csomó fejlődési lehetőség is, még most is. Ugye ez egy elég innovatív cég. Én is úgy kerültem ide, hogy nem is volt abszolút nyitott állás. A János akkor úgy gondolom jó ráérzéssel meglátta bennem azt, hogy én talán itt helyt fogok tudni állni, és úgy gondolom igaza lett. Még nem volt olyan munkahelyem, ahol ilyen sokáig dolgoztam. Nagyon sokat számít a vezetőség, maga az Eszterbar János személye, a kollektíva, a kollégák. Szerintem az ott tudja tartani az embert egy munkahelyen. Sokat számít a légkör, a megbecsülés. Azt gondolom, hogy röviden, tömören ennyi. Itt a műszaki beállítottságomat tudom használni, ugyanakkor emberekkel tudok foglalkozni minden nap. Nincs két egyforma nap, minden nap pörgős, soha nem kell az órámra néznem, hogy telik az idő, mert mindig azt veszem észre, hogy fú, megint elment egy nap. Lassan 2 éve vagyok itt a cégnél, nagyon szeretek itt dolgozni, nagyon jó a munkahelyi légkör, a kollégák segítőkészek nagyon egymással, bármilyen szakmai kihívás van, akkor igazából nem érzed magad egyedül a problémával, mert mindig van egy kollega, aki tud segíteni az adott témában, úgyhogy én nagyon szeretek itt dolgozni, és remélem, hogy még sokáig itt lehetek. Hát nagyon rég volt, amikor először beléptem ide, az tény. Legalábbis... Ne, de amúgy igazából olyan gyorsan elment ez az 5 év, hogy nem is tűnik fel. Én szeretem a munkámat, szeretem, amit csinálok, mindig van valami kihívás, sose ugyanaz. Hangulatos, kedvesek a munkatársa. Gyorsan eltelnek a napok amúgy. Meg ugye el szoktunk viccelődni, és minden, azért csináljuk a munkát is mellette, de segítünk néha kell egy egymásnak. kis humor is. Igen. Hát ugye ez nekem ez az első munkahelyem. Elkezdtem raktárosként, megismerhettem a termékeket, utána megismerkedhettem ugye a kereskedelemmel, átkerültem az üzletbe szolgálónak, és utána jött egy újabb lehetőség, amikor ugye bekerülhettem a belső irodába üzletkötőként, és hát igazából ezt tudtam, hogy ezt akarom. Tehát ez volt az első perctől a gondolat, hogy én följebb szeretnék jutni, és idáig el szeretnék jutni, és hát végül is minden összejött. 26 éve vagyok a cégnél. Ennek a karriernek, vagy történetnek az az érdekessége, hogy itt a 90-es évek végén kerültem ide, és szinte a legfiatalabbak közé tartoztam.
És ennyi idő alatt most pedig úgy fordult a történet, hogy én a legidősebbek közé tartozom. Minden napom más, de nagyon érdekes feladatok kerülnek mindig felszínre, és az ember ezt örömmel tudja végezni és csinálni.